Karácsony reggel Matyiéknál. Elfelejtettek karácsonyfát venni. Hát, nincs mit tenni, irány a város. Pedig sokkal egyszerűbben is megoldhatta volna, mint másik Matyi, aki már rég megrendelte a fát a műfenyő.net-ről. Így náluk a karácsony reggel rohanás helyett beszélgetéssel telik. Közben Bal Matyi lassan rájön, hogy mostanra már a fakereskedők is hazamentek mind. Illetve majdnem mind. A fa persze nem pont a kocsira van méretezve. Hazaérve közszemlére bocsátja a kincset. Jobb Matyiék közben néhány mozdulattal összeállították a műfenyőt, ami még egész közelről is pont olyan, mint az igazi. Most kezdik feldíszíteni. Bal Matyi ez alatt próbálja méretre faragni a fát, majd megszemléli az alkotást. Elvileg létezhet olyan szög, amiből jól néz ki. A leveleit persze így is folyamatosan hullatja. Jobb Matyiék mostanra elkészültek mindennel. Kikészítik az ajándékokat, majd kocintanak. Bal Matyiéknál ekkorra teljes a káosz. Valahogy náluk is elkészül a fa, majd septében meggyújtják a gyertyákat. Nem számolva azzal, hogy így akár az egész fát lángra lobbanthatják. Jobb Matyiéknak nincs miért aggódni, mert a műfenyő.net-ről rendelt fák nem éghetők. Így hát még Bal Matyiék a lángoló fában gyönyörködnek, Jobb Matyiéknál meghitten és nyugodtan telik a karácsony. Szeretnéd elfelejteni az őrült karácsonyi rohanást? Rendelj egy fát te is a műfenyő.net-ről!